Az aranykázó doktor úr. Gyógyító. Köszönöm szépen. Bizony, Tehát akkor bizony. azt mondja, hogy most akkor tiszta és Igen, szép. doktor, igen, nagyon. És itt legyen olyan, mint a karika. Igen, az a lencsén az írisznek az árnyéka még látszik, tehát, de az ki fog maradni, tehát egy ilyen érdekes hatása van annak. No, ha most oda előre tetszik nézni, igen, mit lehet olvasni? Számok középen. Középen 45, 16, 24, 79, 16, 64, 57, 21, 76, 13, 17. Az már nem talál. 13 alatt. Na azt halványan látom. Jó, tehát az ma még Igen, bizonytalan. igen. Jó. Az olvasó szemüveg, ahogy látom, azt kéne találjon. Tehát, hogy azt nyugodtan lehet használni Igen, tovább. Igen, hát abban nem változott. Jó. Ide kérem szépen az állát. Úgy nagyon jó. Gyönyörű szép. Igen, középen még egy picike kis homály a ruhának a belső területén van, ez egy-két nap alatt teljesen kitisztul, úgyhogy meggyőződésem, hogy igen, még szebb lesz, mint a másik. Jó, el lehet venni. Ennyi. Ennyi.